Amit látjátok, eddig amivel dolgoztunk, ez volt egy iPhone 6S Plus. Még a Monday Shark Live-ok is ezzel lettek fölvéve, a Sharkbite-ok is ezzel lettek fölvéve. Igazából mindig azt szoktam mondani, hogy a vlogolásnak egyetlen egy dolgot kell tudnia, hogy legyen valakiben elszántság, legyen valami célod. Mi a célod? A mindennapjaink bemutatása. A mindennapok bemutatásánál a Sharkbite-ban nagyon sok dolog összejátszik. Egyrészt van a versenyzés nyilván, úgy mint testépítő szempontból. Másrészt, ami nagyon megfogható, az az utazások, és megmutatni olyan tájokat, ahol nem mindenki tud eljutni, vagy nem volt lehetősége, egy kicsit különlegesebb részeket bemutatni, vagy esetleg olyan részeket, ahol már voltatok, és azt feleleveníteni, mert szerintem fontos az, hogy amikor én is, hogyha valahova elmentem és megnézem újra a videóba, azért tökre örülök. Ilyen lesz majd a későbbi utazásaink is, és ilyen volt a prágai és az izlandi utazásaink. Szóval eddig ő volt az, amivel dolgoztunk. Úgyhogy most úgy éreztem, hogy kellene valamit fejlődnünk, kell valamit beletennünk ebbe az egészbe, és ezt nektek szeretném természetesen. Nekünk a szponzoraink sajnos nem ezt állják, úgyhogy sajnos a saját zsebünkből kell nekünk ezt idézőjelbe előrántani, és ez pedig nem más lesz, mint a mai adásban, amit bemutatunk. Az DJI Mavic Pro Platinum Edition, és ez egy Fly More kombó, tehát a nagyított verziója. Amint megveszitek a DJI nem éppen olcsó termékeit, én azt szoktam mondani, hogy mindig a legfontosabb az, hogy kapjál egy olyan életérzést. A DJI nagyon jól megcsinálta azt, hogy körülbelül úgy néz ki, meg olyan életérzést az, mint amikor egy új iPhone-t veszel. Ez teljesen magával fogható. Itt van egy doboz, nehéz, van benne valami, érzed, tehát tudod azt, hogy vettél valamit, de nyilván a saját pénzedért azért az x 100 000 forintért te szeretnél kapni valami olyan életérzést is, amit ő biztosít. Általában ezt nagyon jól megcsinált az iPhone, és most szerintem a DJI is nagyon jól meg fogja csinálni. Nézzük meg, hogy mi van benne. Van egy nagyon jó bőr minőségű, műbőrszerű táskánk, aminek nagyon jó még a cipzárja is nagyon jó. Nagyon jó anyagokból van készítve, van egy műanyagunk, van egy drónunk, amit már egy kicsit összeszereltem, hogy ne legyen olyan buta. Kapunk hozzá egy és 2 darab pótaksit. Első lépés, bontsunk ki mindent, tegyünk ki mindent, ellenőrizzük le azt, hogy megvan a minden. Annyi jó tanácsot tudok adni, hogyha valaki majd használja a DJI Mavic Pro-t, Mavic Pro Platinum Edition-t, akkor ezt ne dobja el, mert egyes esetekben jó lehet, csak azonban a fény megtörik rajta, és így. Hogyha repül, akkor a fény megtörik rajta, és egy videónak a minősége nem olyan lesz. Tehát ne dobjuk el. Nézzük meg, mi van benne, gyorsan. Leírás, töltő, hozzá hálózati adapter, és ezek a kis, amik a kábelt összefogják, még ennek is olyan jó minősége van, olyan jó tapintása van, hogy nem tudom elmondani. Nagyon jó. Még egy kábel, autós töltő, töltő, pánt, távirányító, középső töltő, 8 darab propeller, kábel. Elméletileg úgy néz ki, hogy minden megvan. Második lépés, összeszerelés. Töltsünk fel mindent. Elméletileg amikor küldik a Mavic Pro-t, akkor egy olyan szintű töltöttségi állapotban van, hogy nekünk ez alapjában véve megmutassa azt, hogy nem rossz, tehát megnyomod, akkor én már feltöltöttem előre 4 darab lámpa világít, megnyomom, 4 darab lámpa világít, és szintén, hogyha ezt megnyomom, 4 darab lámpa világít. Első, találsz egy fali csatlakozót, azt bedugod a töltőbe, polaritás mindegy ebben az esetben, hát akárhogyan be tudtad dugni. Tovább megyünk, van egy ilyen még soha nem látott fej, ilyen érdekes. Van egy ilyen központi töltő, 4 fejjel, és van egy ilyen alsó része, ide az alsó részébe kell ezt a valami érdekes töltőt bedugni.
Hogyha ilyen nagy böszmekezed van, mint nekem, akkor nehéz. És ott van egy kis kivezető kábel. Még erre is gondoltak. És így nem dölöngél. Töltés, megfogod, rácsatlakoztatod az aksikat, mind a 4 oldalról megpróbálod. Igazából csak 3 oldalról tudod egyelőre, mert 3 darab aksid van. Mind a 3 oldalról rárakod az aksikat. Fogod a tápkábelt, van egy tápkábeled, ami a távirányítódat tölti, azt szintén összekötöd. Az a legfontosabb, hogy mindent feltöltsél 100%-osan, mert hogyha fel van töltve, akkor azzal nincsen utána problémád. Nyilván, mivel kaptunk 3 darab aksit, célszerű mind a 3 darab aksit feltölteni, hogy utána legyen elég szuflánk a gépbe. Nagyon fontos, hogy akkor, amikor használjuk a Mavic Pro-t, akkor feltöltsük a telefonunkat is, tehát a telefonnak is van egy darab helye. Itt a fali töltőben, azt oda szintén be tudjuk dugni, és a telefonunkat is egyszerre tudjuk tölteni. Tehát minden fel lesz töltve, a Mavic Pro aksiai, a távirányító külön kell tölteni, és a telefonunk is. Harmadik lépés. DJI Go-nak van egy applikáció, azt akár az Android, akár pedig a Apple készülékünkre le tudjuk tölteni, ezt mindig a Store-ból, vagy éppenséggel az alkalmazásokból tudjuk letölteni. Hogyha megvan az alkalmazás, letöltöttük, akkor szépen rárakjuk a telefonunkra. Nagyon fontos, hogy nincs rajta a sima DJI Go alkalmazásba, hanem van egy ilyen DJI Go 4 alkalmazásunk, amiben szépen ezt az egészet tudjuk majd kezelni. Negyedik lépés. Fogjuk a feltöltött már, ahogy látjuk a képeken is 96%-os per pillanat, 96%-osra feltöltött távirányítónkból kihúzzuk ezt az oldalsó kábelt, amivel feltöltöttük. Van itt egy RC kábel, vagy nem is tudom, ezt minek hívják. Ezt szépen visszadugjuk a helyére, majd széthajtjuk a távirányítónak a füleit, vagy pontosabban a fogókarjait. Ezt, ahogy látjátok, szépen rá tudjuk hajtani, és össze tudjuk dugni. Nem kell nagyon parázni, mert akár egy 7 szoros tabletet is rá tudunk tenni. Ahogy kihajtottuk és összefogtuk, ezt szépen összenyomjuk, és látjuk, ez nem esik ki, megtarthatjuk. Következő lépésként kihajtjuk a távirányítónak a füleit, vagy az antennáját, és nagyjából kész is vagyunk. Meg kell néznünk azt, hogy az aksink az kellően fel van-e töltve. Ha megnyomod, akkor teljesen világítania kell. Ezt szépen megfogod, lehúzod, és nem bekapcsolt állapotban, hangsúlyozom, nem bekapcsolt állapotban kell belerakni a töltőt a drónba, és visszafelé is ugyanígy, amikor levesszük, akkor már legyen bekapcsolt állapotban a drónunk. Szépen rányomjuk, erőnek erejével. Ötödik lépés. Ötödik lépésként mindenképpen kell tisztáznunk azt, hogy be kell kapcsolnunk mind a drónunkat, mind pedig a távirányítónkat. DJI-nak van egy nagyon különleges bekapcsolási trükkje, és ezt kétszeri megnyomással tudunk bekapcsolni valamit, és kétszeri megnyomással tudunk valamit kapcsolni. A bekapcsolás az úgy történik, hogy nyomsz egy rövidet, és utána hosszan. Tehát amíg nem hallasz egy hangot, akkor történik meg a bekapcsolás. Drón bekapcsolva, távirányító bekapcsolva, 97%-on van, drónnak 4 darab világító kis LED jelzi, hogy teljesen fel van töltve. Következő a DJI Go 4 alkalmazás elindítása, amit megnyomunk. Én már végig szenvedtem, hogy én is eléggé hosszú videó lett volna, de kb. 15-20-25 percet tart, amíg felfrissíti mind a távirányítót, mind pedig a szoftvert, amit kapunk. Nagyon fontos az, hogyha feltöltöttük, megtörténik ez az egész, akkor ahogy bekapcsoljuk, nézzük meg azt, hogy kapcsolódik-e a telefon a drónhoz, illetve kapcsolódik a távirányító a drónhoz, mert ha kapcsolódik, onnantól kezdve tudunk elkezdeni bármit is csinálni. Nagyon fontos ennél a lépésnél, tehát az 5. lépésünkkel akkor, amikor frissíti a telefon magát, illetve frissíti az egész rendszer magát, soha ne kapcsoljuk ki ezt. Most, amikor már csatlakozott egymáshoz a drón, meglátjuk az alkalmazást, már itt van, látjuk a Mavic Pro-nak a képét, innentől kezdve vagy fogod, és ez már be van kapcsolva ez a gép, tehát innentől már hasítóképes, hogy így mondjuk, de még mielőtt első repülés lenne, nagyon fontos az, hogy kétfajta propeller találunk, az egyik propeller egy fehér körrel van jelezve, azt
arra a propellerre, tehát a propeller lapátot arra a propellerre tegyük fel, ami szintén fehérrel van jelezve, és ez nagyon fontos lesz mind a kettő esetében. Kihajtjuk szépen a kis propellereit. Én ezt nagyon furcsának találom, ezt hadd mondjam már el így mindenkinek. Ilyen olyan lassan és olyan, nem is tudom, olyan könnyen hajthatóak, hogy azt el nem tudom nektek mondani. Tehát 6. lépés. Van egy DJI US Products Thermofuse by activating your aircraft. Itt szépen tovább mész mindegyiken, aktiváltad, le kellett venni a gimbalt, azt levetted, az a legfontosabb az egyik, adsz neki egy nevet, Dani Building Mavic Pro, hát legyen. Itt elmutogatja mindent, hogy ready to go, a flight speed, mindent. Megtanuljuk majd időközben, egy párszor leesünk. Metrikus km/h-ba fogjuk nézni, mert nekünk azt tetszik. Tovább megyünk. Beginner mód, tehát balfasz mód. Ezt nem tudom szebben mondani. danibuilding@gmail.com. Aktiváljuk. 7. lépés. Van már képünk. Itt áll. Minden aktiválva van, az 1 év garancia elindítva. Du hast dich kein Stück verändert, du bist immer noch ich. Mit dem Herz am rechten Fleck und der Liebe zur Musik. Doch während ich meinen Traum lebe, bist du hängen geblieben. Du hast den Knall verpasst und einfach aufgegeben. Aufs falsche Pferd gesetzt, den falschen Weg gewählt. Du wolltest sein wie das, doch du bist geworden wie sie. Das Ergebnis, nichts Besonderes, nur eine Kopie. Heute schaust du zurück in die Zukunft. Alles was mal war, wird auch sein in deiner Zukunft. Heute gibt's nichts Neues, denn morgen ist dein Gestern. Morgen wird nichts besser, wenn du heute nichts dran änderst. Ich weiß, dass du willst, aber dein Schweinehund ist Boss. Also leg dich wieder hin und warte auf dein Tod.